Elnök úr, tisztelt államtitkár úr! Egy hete az Orci Parkban ismét felbőgtek a motoros fűrészek, annak ellenére, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetem főtitkára társadalmi egyeztetést ígért, aminek az időpontját már ki is tűzték. A fák tömeges pusztítása mára az Orbán kormány jelképévé vált. Friss adatok szerint az elmúlt 5 évben 15 ezer fát vágtak ki Budapesten. Igaz, közben mintegy 40 ezeret el is ültettek, ám a faírtás többnyire a belső, frekventált kerületekben történik, míg a fák többségét Csepelen, Rákospalotán, Pest-Lőrincen ültetik. Debrecen, Miskolc, Balatonföldvár, Budapesten a Kossuth tér, József Nádor tér, Orcikert, Városliget és majd a Római Park azt mutatják, hogy a magamutogató nagy beruházások vagy az üzleti érdekek mindig előrébb valóak, mint az élet és a helyiek életminősége. Pedig az állam igen sokat tehetne azért, hogy biztosítsa a város lakosságnak és az alapvető törvényben garantált egészséges környezethez való jogot. A faírtási mánia már a jövő nemzedékek érdekeit képviselő ombudsman helyettesnek is feltűnt, és javaslatokat is tett annak megállítására. Ennek okán kérdezem államtitkár úrtól. Újraalkotják-e a közterületi fákkal kapcsolatos szabályozást? Rögzítik-e a fák ökológiai értékét jogszabályban? Előírnak-e kötelező faegészségügyi vizsgálatokat, hogy egyetlen egészséges fát se vágjanak ki, azt hazudva, hogy beteg? Bevezetnek-e érdemi szankciókat a fakivágási korlátozásra? Megerősítik-e a szétvert környezetvédelmi intézményrendszert? Kizárják-e annak lehetőséget, hogy a fakivágásokat a fellebezések elbírálás előtt megkezdjék? Módosítják-e mindezek érdekében a kiemelt beruházási törvényt? Államtitkár úr, elég, ha igennel és nemmel válaszol. Köszönöm a válaszát. Köszönöm, képviselő asszony. Megadom a szót válaszadása Vénémet Zsolt államtitkár úrnak. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő asszony. Ön és frakciótársai sokat szori kérdésére is azt tudom mondani, hogy a környezet és természetvédelem hatékonysága alapvetően nem az intézményrendszer formai szerkezeti kialakításán múlik. Az integrált eljárási modell bevezetése a területi közigazgatásban nem idézi elő a környezet és természetvédelem elmúlt évtizedekben már elért vívmányainak védelmi szintjének csökkenését, és nem hordozza ennek még a kockázatát sem. Ami a kormányzat képviselő asszony által említett faírtási mániáját illeti, szeretném képviselő asszony figyelmét felhívni arra a tényre, hogy például a Városliget megújítását szolgáló Liget Budapest projekt keretében a kormány közel 6 milliárd forintot tervez a Városligeti Park rehabilitációjára. Amikor ön a fák tömeges pusztítását emlegeti, nem mehetünk el amellett a tény mellett, hogy az elmúlt évtizedekben a Városliget zöld felülete folyamatosan romlott, fa, illetve növény állománya jelentősen elöregedett. A Városliget rekonstrukciójának keretében éppen ezért úgy fejlesztjük a part tér szerkezetét, hogy közben védjük az ökológiai értékkel bíró növényzetet, és hosszú távon ütemezve hajtjuk végre a zöld felület frissítését, például új cserjék, évelők telepítésével és a meglévő pázsit felület felülvetésével. Tisztelt képviselő asszony! Jelenleg a Liget csaknem 60%-a zöld felület, ami a fejlesztések következtében elérheti a 65%-os arányt. Ez azt jelenti, hogy 2018-tól a megújult Városligetben több tízezer négyzetméterrel nagyobb zöld felület fogja majd a pihenni, kikapcsolódni, vágyókat várni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!